Sziasztok, Anzsi vagyok! A mai videóban mi is lehetne karácsonyiasabb egy fahéjas, narancsos keksznél. Megígérem nektek, hogy nagyon finom végeredményt kaptok, és egyből duplán kell majd sütnötök legközelebb. Tartsatok velem a hozzávalókért! Ez a fahéjas narancsos kekszhez szükségünk lesz 280 g lisztre, egy csipet sóra, 4 kis kanál narancslére, 2 kis kanál fahéjra, egy tojás sárgájára, egy narancs héjára, 225 g vajra és 200 g cukorra. Ennyi a hozzávaló lista, úgyhogy nézzük is az elkészítését. Először is előveszünk egy nagy tálat, és a vajat a cukorral és a narancshéjjal jó habosra keverjük. Ezután beletesszük a tojás sárgáját és a narancslének a felét. Ezután beleszitáljuk a lisztet és a sót. Most pedig egy spatulával vagy egy sima kanállal összekeverjük. Ezután kézzel folytatjuk, összegyújjuk egy tésztává. Ezt a tésztát most celofánba csomagolva betesszük legalább fél órára a hűtőbe, de az se baj, ha tovább marad bent. Letelt a fél óra, hát nekem volt bent a hűtőben körülbelül vagy 4 órát. És vagy két sütőpapír között kinyújtjuk, vagy egy kicsit meglisztezzük a felületet, és úgy nyújtjuk ki. Arra figyelni kell, hogy túl sok lisztet azért ne vegyen fel. És körülbelül 30x30-as négyzetté kell nyújtani. Ehhez én segítségül hívok egy vonalzót. Igényel egy kis átgyúrást, hogy ne törjön annyira. Most leterítek vagy egy forrpakkot, vagy egy sütőpapírt, vagy egy alufóliát, és azon fogom kinyújtani, mivel ugye fel is kell majd tekerni. Picit hosszabbat, mint 30 cm, így az alufólia majdnem 30 cm, úgyhogy egy ekkorára kell kinyújtani. Erre teszek egy kis lisztet, és akkor erre kell kinyújtanunk a tésztát. Nem kell sietni vele, nem is tudunk, mert akkor nagyon széttörik. Egyszerűen csak gyors, pici mozdulatokkal egy 30x30-as négyzetre nyújtsuk ki. Ha már elég jól kinyújtottuk, akkor kézzel rásegíthetünk így a kilapogatásban, és akkor így úgymond könnyebb ebből a fajta tésztából négyzetet nyújtani. Akkor szépen a közepéről kezdve nyomogassuk ki a szélére a tésztát. És akkor így már láthatóan ugye 30 cm, úgyhogy most már csak így kell. Ugye az a jó ebben a tésztában, hogy olyan, mint a linzer tészta, hogy könnyen lehet variálni az alakját, úgyhogy nyugodtan, bátran kézzel lehet kinyomkodni a tésztát. És akkor, hogy ne legyen egyenetlen a teteje, nyújtófával rányújtunk, szép egyenes lesz. Oké, ha ez megvan, akkor jöhet a maradék narancslé és a fahéj. Ezzel a maradék narancslével szépen megkenjük a tésztát. Jó narancsos legyen, hiszen karácsony egyik jelképe a narancs, legalábbis nálunk. Nálunk nagyon nagy a narancsfogyasztás karácsonykor. De szerintem máshol is. Próbáljuk meg mindet rákenni. És most jön a fahéj. Ezt szépen rá kell szórni, mivel ugye nem konkrétan csak fahéjas lesz, így nem kell a fahéjnak túlságosan dominálnia, de azért legyen egy kis fahéj íze.
Ahogy készen is vagyunk, most már csak fel kell tekerni. Ugyanúgy kell feltekerni, mint egy beiglit. És most itt nem nagyon kell vigyázni a szélekre, mert úgyis vágva lesz majd, úgyhogy csak szépen tekerjük fel. Figyeljünk arra, hogy szépen lejöjjön a papírról. És ha meg vagyunk, akkor, mivel ugye a tészta felmelegedett, így ezt visszatesszük a hűtőbe legalább fél órára, de lehet akár több időre is. Szépen húzogassuk ki, hogy egyforma legyen. Itt még lehet egy kicsit görgetni. És akkor mehet is a hűtőbe. Na, itt van a tekercsünk. Jól kihűlt a narancsos fahéjas tekercsünk. Most már csak fel kell vágni, és vagy egy sütőpapírra bélelt tepsire tenni, vagy kivajozott, kilisztezett tepsire tenni. Ebből az adatból körülbelül 30 darab lesz. Egy nagyon vékonyra kell vágni őket. Én egy nagy kést használok. Hát, ugye 30 centi hosszú, mint tudjuk, hogy ilyen 1 centinként kell elvágni. Én most teszek ide egy vonalzót, hát ez csak 28,5 centi, nem baj. És akkor megvágom minden centinél, hogy tudjam, hol kell elvágni. Vághatjuk egyébként fogselyemmel is, ha úgy nekünk könnyebb. Nem nyomjuk a kést, csak szépen oda-vissza járatjuk. Hát az első az ilyen, egy kicsit jobban betekerjük. Nem túl egyszerű, mert hideg a tészta. Így, majd összesül a sütőben. Na, ha felvágtuk a kekszeket, akkor 200 fokos sütőben 12-15 perc alatt megsütjük őket. Megsültek a fahéjas narancsos kekszek, az én sütőm nem túl jó, de körülbelül így kell kinézniük a kekszeknek. Kicsit aranybarna, de nem túl barna, és hát én mindenképpen ajánlom nektek, hogy próbáljátok ki, mert pofon egyszerű és nagyon-nagyon finom keksz. Elkészült a narancsos fahéjas keksz, és remélem, hogy ti is el fogjátok készíteni, mert pofon egyszerű és nagyon-nagyon finom lesz. Ha tetszett a videóm, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és ne felejtsétek el a karácsonyi lejátszási listámat sem. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!